gyöngyös-tarjáni húzott rétest fogunk készíteni. Volt olyan, aki azt mondta, hogy lankat rétes, majd meglátjuk, amikor kisül, hogy mennyire lesz lankat. Tehát olyan nedves, olyan vizes, olyan hogy mondjam, olyan nem kemény ez a rétes. A sok tejföltől, meg mindenfélétől. Most az elején bemutatnám a két háziasszonyt, ugye, Katika, úgy mondják Tarjánban, úgy hívják, hogy Rózsomkató, egyébként Grízner Istvánné. Igen, nagyon szeretem csinálni a rétest, és már nagyon-nagyon régóta csinálom, vendéglátósnál dolgoztam, a Sósirétnél, és ott lakodalmakkor mindig én csináltam a rétest. Ó, akkor bedolgoztad magad. Igen. És akkor Erika... Én meg a lánya vagyok, mami a főnök, én adom a kézi erőt, mert kézzel fogjuk fölverni, nem géppel a tésztát. És ahhoz viszont kell egy kis energia. Erika, elmondanád nekem, hogy mi a különbség a verés? Tehát, hogy felverjük a tésztát? Kézzel lehet érni. Hát az, hogy amikor már össze van... Nem gyúrjuk, hanem verjük. Nem gyúrjuk, nem dagasztjuk, hanem amikor már össze van dolgozva a tészta, akkor így kézzel verjük, és minél több ezért, szóval, hogy kidolgozzuk jó simára magát a tésztát, ne legyenek csomók benne, és amikor oda kerül az asztalra, az könnyen szétszaladjon, és ne maradjon benne a csomó, mert ott vastag lesz a tészta. Úgyhogy ezért, majd még amikor verjük föl, akkor majd lehet látni, hogy fogom csinálni, mert ugye dagasztás az más. És más mozdulat. Akkor fogjunk is hozzá, jó? Egy kicsit. Akkor előkészítettük a lisztet. Igen. A finom lisztet. Igen. Nem rétes lisztet? Nem. Nem. Tehát nagyon érdekes. Csak teszünk hozzá rétes lisztet. Az is lesz hozzá, de nem. Hogy erősebb legyen. Igen. Erősebb legyen, mert ha csak a finom liszt, akkor az nem gyenge. Az nagyon gyenge és könnyen szakad. Ha meg csak rétes liszt, akkor meg kemény lesz a tészta. Nagyon érdekes. Mindig tanul az ember. Igen. Só, nem tudom, ide tudtam, vagy hogy? Ide. Egy csipet só. Igen. Tehát ez egy fél kilónyi liszt volt, ugye? Úgy láttam. A rétes liszt 1 kiló volt a sima liszt, az 1 kiló, és akkor most olajat teszünk bele. Igen. Itt egy kis gödröt csinálunk neki, és akkor az olajat. Tehát akkor Katika, ez most egy olyan 1 kg 20 dekányi körülbelül ez a liszt mennyiség? 1 kg 20 dekányi, igen. Igen, 20 deka rétes liszt, 1 kilós. Igen. És úgy látom, hogy 1 decinyi. 1 decinyi olaj. Igen. És ehhez a mennyiséghez, ha kisebb a tojás, akkor 2, ha nagyobb tojásunk van, akkor 1 is elég. Igen. Amit fölverünk. Igen, és úgy tesszük ezzel. Nagyon jó. És akkor egy csipet só is volt. Igen. Só nélkül ízet. Ez a csipet só, az hogy értsük? Volt az egy kávéskanálnyi? Volt? Nem, attól kevesebb. Attól kevesebb? Attól kevesebb. Kis mokkáskanálnyitól is kevesebb? Igen, egy csapott mokkáskanál. Értem. Úgy, jó, igen. Rendben. És mivel fogjátok tölteni addig? Hát a mai atak ezével fog töltődni, meggyel, túróval, meg sima mákos. Mákos is lesz. Mákos is lesz, igen. És tökös mákos, vagy almás mákos, vagy mivel? Az a baj, hogy most az alma rettenetesen drága, meg nem is kaptam, mert úgy volt, hogy almás is lesz, mert ez most itt a doktor úrnál van ez a kis hölgy, az asszisztens, a diácska, ez most övéké lesz, mennek a Balatonhoz, és viszik a rétest. Nagyon jó. Viszik a rétest, és most ez övéké lesz, és így túrósból lesz több. Több lesz a túrós, tegnap bementem hozzá, mondtam, hogy a diácskám, nem kaptam almát, nem volt, 1100 forint lett volna itt a boltban, ha lett volna, de nem volt. Értem. Nem volt, és akkor így muszáj volt máshoz folyamodni. Igen. És akkor egy kis almát reszeltek majd a mákhoz? Nem, semmi. De van, aki szereti a meggyes mákost. Azt szoktuk csinálni, de ez most úgy kérték, hogy sima legyen. Nagyon szeretik a ropogósat. Mikor megsül, és akkor szép, jó ropogós. Igen, a mákos az jó, az ropogósan jó a mákos. Igen. A túrós az puhább. Az biztos, persze, a túrós meg mindegyik, a meggyes, mindegyik puhább, sokkal puhább.
Most ez sima dagasztás Ez egyelőre. sima dagasztás lesz, igen. És akkor nem beszéltünk róla, hogy mennyi vizet öntöttünk hozzá? Hát volt az majdnem egy liter. Hát ez egy másfél literes ez az Hát edény. egy liternek nézem. Igen, de nem volt tele, tele. Ezt már kézzel lehet érzékelni, hogy kell. Igen, Mert igen. van úgy, mikor több víz szalad, és akkor kell hozzátenni lisztet. Én nekem is volt Természetes már dolog. olyan, igen. De az az igazság, hogy azért oda kell rá figyelni, hogy túl sok ne legyen. Igen. Mert hogyha később megy hozzá a liszt, akkor ugye azt még egyszer össze kell dolgozni. Csomók maradnak a tésztában. Csomó marad benne. Igen. De Erikának jó erős karja. Nagyon és jó, ő- nagyon jó nézni. Egyébként Hát ez ő olyan, egyszerre fölver 8 levelet. hogy is mondjuk, ez olyan relaxációs. Aha. Neked ez direkt Igen, jó, igen. igen. Erika, és akkor ebből most azt mondja, egyszerre felversz 8 levelet, és ebből most hány Ebből levél? 4. Ebből 4 levél lesz. Négy És ezt lesz. levélnek hívják azt, amit kihúztok az asztalon, Hát egy én adag. gombócnak szoktam mondani, de amit kihúzunk, az a levél. Az a levél. Az már a levél, majd meglátod, hogy az már milyen vékony. Mikor széjjelsz, hogy majd behozom ide egy órótáblát, és látom, hogy kell egy kis Még kell, úgy látszik, igen, hozzá. De ez már csak több szalag. Igen, most, bele. mikor másodszor öntöttél, azt már nem kellett volna. Nem kellett Érdekes, volna, hogy igen. gondoltam is, hogy... Igen. mert az az igazság, hogy szokott maradni az edény alján egy lisztliszt, és hogyha Elég? így nem igazán tudja az ember kimérni, Hát ne hogy vidd még el, mennyi, hát de kell még neki, igen. mert elég ezérnek No, érzem. milyen a liszt, vagyis a tészta? Várj egy kicsit, mami. És akkor ez a nagy szemű rétes lisztet még megszívja, szív még a nedvességből, és akkor olyan jó természetes. rugalmas lesz És a ennek tészta. kell egy óra hosszá, hát ha nem is egész egy óra hosszá, mert most jó idő van. Aha. Nincs hideg, de télen akkor jobban kell rá vigyázni, mert nehezebben nyúlik. Igen. Sokkal nehezebben, igen, de igen. ilyenkor nyáron ugye sokkal könnyebben kell a tészta. Igen. Mert ez, Na ez a verés. igen. Ez a Mert verés, ez ezt az lehetne igazság, közelíteni egy kicsit, mert Etettől. tehát ez, hogy így alányúl az Igen. ujjával, és akkor levegőt kap a tészta, ugye levegő megy bele. Igen, levegő dolgozik bele, és úgy jobban eloszlik benne a liszt is, ami ne vidd még messzire, mert lehet, hogy kelleni fog. Igen, úgy látom, hogy még nem biztos, igen. Igen, tehát alányulni óriási erő kell ehhez. Tehát ez Ehhez már- nem, ez most egy kis laza anyag, amikor 8 levelet, na akkor tele van a lábas, ez a nagy És lábas. azt is egyszerre csinálod, nem külön? Egyszerre. Nem mosatra vitunk. Erika, hát akkor neked Ezen. nem kell menni konditerembe. Nem, mert szokták mondani, hogy úristen, olyan erős markod van, hát ezért. Nem Nagyon fizetünk jó. a Nagyon kondi bérletet. Igen. Hát egyébként hadd dicsekedjek már, mert a maminak az érdemeivel. Igen. Ugye oda voltak hasznoson, Rétes Fesztiválon. Igen. És akkor még... Mikor volt ez a Rétes Fesztivál? Hú, az régen volt, már nem mostanában vagy volt, 5 éve. 5 éve. De mondjuk már most rámondjuk a dátumot, jó? Hogy ma hányadika is van? 2005, augusztus 7-e. Augusztus 7-e, igen. Nem kell ennyi. És Ha már ez itt a dátumnál tartunk. És akkor kisütve, holnap lesz holnap kisütve. lesz, de az az igazság, hogy ha holnap csinálnánk, az nem lenne elég az idő. Nem lenne elég az idő, mert már délbe viszik el, és ugye ennek is kell sülni. És akkor megtöltitek, és akkor hideg helyen, vagy hűvös helyen? Hűtőbe. Hűtőbe várakozik. Igen, Tepsikbe? Tepsikbe. Egymás tetejére. Ide van készítve a tepsi, ezt majd Erikám megkenni, még én kigombolcolom. Írják ezt a szakácskönyvbe, hogy a fakanállal felverni, meg minden, de igazából aki nem látta, nem tudja, hogy mi ez. Igen. Nagyon jó. Simára kidolgozott. Alányulkálsz, igen. Hát, aki ezt nem gyakorolta, csak úgy hozzáfogna, nem biztos, hogy menne neki elsőre. Igen. És akkor szép, sima lesz majd a tészta. Egyébként nekem meggyőződésem, hogy a kézből megy energia a Igen. tésztába. Igen, ez 2 éve voltunk a
Gyöngyösi Kerinél egy olyan 650 főre készítettünk rétest. A Kerinek a tanulói segítségével, azt el kell mondani, ők is tanultak egy kicsit, és volt köztük nagyon aranyos, de volt olyan is, aki Kerinek a konyhája így nagyon felszerelt, van nekik dagasztógéptől kezdve minden. Hát a kimért anyagot beleöntötte a oktató a gépbe, és utána át kellett gyúrnunk, mert a tészta az Úristennek nem nyúlt. Nem akart nyúlni. Ugye? Igen. Ugye? Úgyhogy kellett a kézmenet. Hát nekem hozzá. is a fiúk azt mondják, hogy kézzel csinálják, kézzel gyúrott csikot, mert az egészen más is, nem? És azért, mert ott van benne a kezemnek a melege, az energiája. Igen. És ráadásul én szeretem is csinálni. Tehát valamiért megnyugtat, azt mondja Erika, hogy relaxáció. Ez egyáltalán nem olyan vicces. Engem megnyugtat, hogy a tésztát, a kezemben ott a tészta alakul, és olyan érdekes érzés. Jaj! Mondd csak, hogy miért mutassuk Ez a csiga. Ez a csiga, kézzel csinált csiga. Igen. Mikor van időm, és nincs más dolgom, akkor hozzáfogok és csinálom. Nagyon szeretem csinálni. A gyerekek nagyon szeretik. Igen. Most itt voltak az unokahúgom még Pestről, és adtam nekik, mert már egyszer kaptak. Igen. És most a kocsiba azt mondja, hogy jaj, nénye, de finom volt a csiga a húslevesbe. És akkor megint odaadtam nekik a csigát. Meg még egyet mutatok, mert nem csak ezt csinálom, hanem nagyon szeretem csinálni a cérnemetéltet is. Tényleg? De az géppel, igen. De hiába a tésztát azt is ugyanúgy kézzel... Igen. Hát egyébként én is még dolgoztam, addig bolti tésztát, de most már gyúrok. És a cérnametélt. Jaj, de jó. A cérnametélt, ez is nagyon szép, és valóban ez igazi, csak tojásból van, ugye, és akkor ebben nincsen benne víz egyáltalán, csak tojásból van. És sót se szabad beletenni, úgy tudom, ha szárítani akarja az ember a tésztát. Magához vonja a nedvességet, és akkor hamarabb romlik. Igen, meg nekem megszürkül. Ha sót teszek bele, akármilyen meleg van, nem a hidegtől, szürke lesz. Igen. Nagyon ügyes vagy. És már kész is van. Kész is van, igen. Ilyen gyorsan. Mondjuk, ha nagyobb mennyiség, akkor tovább tartana, de ez kész. Szépen, hogy is mondjam, égnemű, elválik a edénytől. Igen, meg még ami oda felszedi még, ami az edény oldalán van, azt is. Maminak, utána ő fog gombócolni, én pedig De míg mami csinálja a gombócozást, addig mondaná hasznos, jó? Hogy is volt ez a hasznos? Hasznosan volt egy fesztivál, vagy falunap, és akkor mamiék is elmentek. Az volt az info, hogy mivel rétes fesztivál is lesz, ezért lehet nevezni rétessel. Mami hón alá fogta a kis gyúródeszkáját, a tálat, a lisztet, egyebet, és akkor fölmentek, ott ugye kipakolták a cuccot, és azt mondta a irányító, aki ott volt, hogy mit akar maga a hölgyem, úgyis helyi fogja nyerni, mert ugye már ott vitték a bemutatóra a réteseket, meg minden, mami nem foglalkozott vele, szépen fölverte, hogy szokta, kizsírozott tepsibe ugye a töltött, ezért belepakolta. Ott lett kifejtve. Igen, minden ától szettig ott csinálták meg. Igen, szem előtt. Igen. És amikor meglátták, hogy ő ott fogja a rétest csinálni, még hogy ott állt a sor végig, egy pesti úriember, az azt mondta, hogy ő nem megy innen, még bele nem haraphat az első kisült szeletbe, és az úgy is történt, és akkor ugye mikor vitték a zsűrizésre a kisült rétes, hát úgy kellett ütni, hogy nem veszed el, mert az már megy a zsűrinek, és akkor hát még nyerte a rétes fesztivált. De ez nagyon jó, hogy előtte azt mondta, hogy úgyis a helyi fogja meg. Igen. Mit akar maga itt ezzel? De ők előre mit csinálták? Ők előre megcsinálták, és akkor... Még gőt volt nekik. Ők más csinálnak. Élesztős volt. Jó, élesztős, mint a pataiak. A pataiak is élesztős. Igen. Erzsike nem csinálja már, aki itt volt kultúros, ő ugyanígy csinálja, ahogy én, és akkor ő is szokta csinálni ott patán.
szokta csinálni a rétes, azt mondja, mindig volna neki rendelés, mert mennének, mert nagyon szeretik a vékony. Hát most lakodalom lesz 19-én, Patai, azt én csinálom nekik a rétes. Azt a mindenét. A Pedig ott is vannak idősebb asszonyok, akik... Igen, a malomba lesz neki a lakodalom, és akkor én csinálom nekik a rétest 14 tepsivel, úgyhogy... Hogy ez milyen gyorsan készen lett ez a tészta? Persze. Fel se eszméltük, még 3 mondatot nem tudtunk elmondani. Igen. Nagyon gyorsan megvan. És akkor ezt így megolajozzuk, így a tepsi, vagyis a tálca meg van olajozva. Igen, láttam, hogy közben csináltad. Igen, olajos, és akkor a tésztát is megolajozzuk, majd Erika hoz nekem rá nylon zacskót, szét szoktuk vágni, mindig igen, veszek, hogy ne száradjon meg. Nagyobb nylon zacskót. Ne száradjon és akkor, tészta. És akkor körülbelül 1 órát áll. Igen. És képes élesztő nélkül olyanná alakulni, hogy el lehessen nyújtani. Szóval még mama kenni a gombócokot előkészítjük, én pedig elő fogom készíteni a tepsit, amit zsírral fogok megkenni. Na most az a kérdésem már is elsőnek, hogy az igazi tarjáni rétes, hogy azzal a nagyon finom, jó tarjáni zsírral készült, ami házi disznózsír. Igen. Ez is az finom. házi. És honnan veszik el? Minden évben vágunk. Saját! 3 disznót vágtunk most is. Saját disznózsír. Igen. Na hát az egészen más, mint az a... Persze. Úgy tartatják a disznót, hogy akárhogy mossák a zsírszalonnát, meg mindent. Sajnos én érzem. Mi is veszünk, de tanyáról. Tanyáról. Visznek. Visznek. Igen, és akkor onnan szoktuk venni, és mondom, most is 3 volt vágva. Mert én minden évben veszek nekik, 2-jöknek, öcsikéméknek, meg nekik 1 disznót. Most is 3 mázsa, nem tudom hány kilós volt. Akkor Katika, öcsikéméknek az azt jelenti, hogy 1 fiad van és 1 lányod. és 1 lányom. Értem. Igen. És veszel nekik disznót? Minden évben veszek nekik. Minden évben, és abból mindig kapok zsírt. Hogy legyen mivel a rétes is tessék. És a zsírt az kisüti ki? A párom. Sanyi, tud zsírt sütni? Olyan, figyelj, tepertő. Hát az úgy el tudom képzelni, hogy tepertő, nem adtok el belőle, ugye? Figyelj, túl sok hozzá az ember, és mindenki imádja a tepertőt. Nagyon. Ez Sanyi nagyon tudja. Nem olyan tudod, hogy ilyen nyúlós legyen, hanem olyan omlós lesz. Olyan parázs. Igen. Olyan, úgy mondták Tarján, hogy parázs. Igen, tudja sütni, hogy nagyon finom. Addig süti, amíg szükséges. Nem az, hogy nagy lángol, és akkor a külseje még ég, a belseje még nyers marad. Értem. Az szépen, ugye, mikor fölteszi, önt alá egy félvödör vizet, az olyan 4 liternyi víz a bográcshoz, és akkor abba kezdj el kicsit úgy javárolni, és akkor a víz az elpárolog, de oldja kifele azért. Igen. Hát akkor megvan. Ennek már most 2 titkát kiderítettük, a házi zsír, igen, és a kézzel való felverés, pontosan, nem géppel. Igen. Erika, és te mióta édesanyád már fiatal korodban megtanított? Vagy? Megtanítottam, hogy milyen finom a rétes. Én nem csináltam. Csak úgy, mikor ugye már ő is bezárta Sósirét, nem igen, oda járt, igen, a kastélyban, ezt mondjuk már, hogy ugye itt az erdő alatt a Sósiréti kastélyban működött a oktatóház, valamilyen útépítő cégnek az oktatóháza, és akkor ott konyhát is üzemeltettek, meg vendégház volt. Vendégház is volt, utána pedig Oázis KKT volt, ez már kimondottan csak vendégfogadással foglalkozott, de még voltak ott is ilyen, mit tudom én, céges oktatások, egyebek, de a fő profil ugye nyáron gyerektáborok, és akkor még ment a konyha, igen. Ment a konyha is. Így hagyj említsem meg Kuti Jánost. Hát nagyon tudott főzni. Az úgy tudott főzni. Az a Kuti házas pár, a felesége is ott volt, igen. Igen, sokan emlegetik, igen. És még volt 2 szakácsunk, a Nagy Gabi, tudod, ismered a Gabi, ő neki a fia,
Igen, és igen. a Kecskés Lacika, ez pedig Gyöngyösön, már most tanár. A kerébe. A kerés Azoknak a tanár. kecskéseknek, akiknek a pincéjük volt, az a híres kecskés Nem, család? nem, ő gyöngyösi volt. Hát ezek gyöngyösiek, a kecskések. No, igen, onnan Na, járt ki, igen. onnan járt ki. Lacika nagyon jó szakács volt ő, és nagyon tudott főzni. Finomakodott, de Kuti Jancsi, ugye ő volt a séf. Értem. Ő volt ő legjobban tudta. Na, Olyan akkor- gyönyörű tálakat csinált, hogy az mesés. Na, és akkor most 1 óra várakozás, igaz? Igen, pontosan. 1 óra várakozás, Meleg helyen. meleg helyen állni, hagyni. Már ugye most nem kell azért, de amikor télen csinálják. Tényleg az nagyon ember, fontos, Nagyon igen. fontos, hogy meleg helyen, szobahőmérsékleten. Igen, szobahőmérsékleten. pihenjenek, hogy Ez ezt a... így jó. Igen, és akkor most már tepsikenés is kész. Igen. Jó, oké. Na, tehát akkor itt van a No, kivettem a pihent, a pihent gombóc. Igen, egy óra hosszát pihent. Most ezt még nyújtófázom. Mind a két oldalról, fain vékonyra. És Nagyon jó érdekes. megverem mindjárt. Igen. A rostok. A bután szálakat szép Aha. és akkor könnyebben szét fog szaladni az asztal tetején. Aha, Látod, milyen hólyagos? Nagyon jó. Hólyag van. És ezek a hólyagok akkor keletkeztek, amikor így a kezével így emelgette. Ja. Beszippantott egy adag levegőt a tészta. pontos. Igen, Most igen. teszünk rá olajat, Igen. Hogy ne legyen száraz ne cserepes a legyen teteje. szárad. Mert Igen. cserepes lesz akkor a teteje, és akkor az nem jó, hiába kenjük a tejfölt rá. Hamarabb Aha. A liszt az rajta marad. Értem. Nagyon jó. Most ezt így fainan fölveszem. Ja. Így a középről, mindig így középről jön, és akkor úgy lesz vékony. a közepe. Ezt anyu nem így csinálta, az biztos. Nem? Hát én sokszor láttam, hogy csinálta a rétet. Igen. De Ő biztos, középről, hogy vagyis nem hát így csinálta, valamit másképp csinál. De jó, és már is úgy feszül a... Persze. Na Szélei lesz hát, vastagabb a tészta, ahogy majd húzza szét, középen viszont már Itt már vékony marad, tudod? Igen, és igen. akkor nem lesz, mert azért vastag némelyiknek, hogy nem veszi fel a kezére. Nem veszi Azért. föl, hanem ott elkezdi húzni, és annyira vékonyra nem tudja kihúzni, mert akkor elszakad. aha, mondom, én erre a mozdulatra nem emlékszem, úgyhogy... Igen. Hát édesanyám se csinálta így. Aha. Ezt már így magamtól, mikor a Igen. Sósirétbe voltam, mert hát ugye Igen, ott, mikor igen. húszleveleket csinált az ember, Igen. még hideg is volt, Igen, ott, igen. hát ottan azért néha nagyon megszenvedtem vele. Igen, hát menet közben alakul ki minden Igen, ilyen tapasztalat, hogy... És így meg már Így van, és úgy mondták Tarjánban, hogy körüljártam az asztalt. Igen, Akkor rétest igen, készítettem, igen, és jó. körüljártam az asztalt. igen, körbe-körbe. Igen. Még És van. ahány level rétest csinált, annyiszor körüljárta az asztalt. Biztos. Igen. Gondolj És bele. egyedül csinálod, mert anyu, úgy emlékszem, hogy Pancsa nénivel a szomszédból Egyedül szeretem húzni. egyedül Szeretem húzni, mert nem mindegy, hogy Erikámnak borzasztó erős a keze. És akkor tudod, hogy szaladjon föl, ne durvábban fogja meg, akkor az ám az elszakad. Mert így is elszakad, így is van, hogy elszakad, de az nem baj. Azt szokták mondani, hogy a rongyos béles a finom. Igen. És akkor majd ott azon az oldalon hajtom, ott kezdem hajtani, ahol megszakad. Értem. És akkor már mire végére érünk, akkor áramán az jó. Értem. Nem látszó. Értem. Aha. Erika most már Szinte dobja be. kifeszül, mint valami műanyag lenne, vagy gumi, Igen. vagy ilyen luftballon anyag, Igen, olyan amikor lett itt a tészta. A Igen. Nikiben, mikor csináltuk, ugye volt egy párszor tanfolyam, Igen, hát csak igen. lesték, mert ugye sok feléről jöttek, Igen, volt, igen. hogy 10 is voltak, és lestek, hogy Úristen, hogy ment ez ennyire szép, hogy lett az ilyen vékony a nagy asztalon, hogy És milyen maradt meg. pillanat alatt. Igen, persze. Igen. Igen. És akkor nem a zsírt, anyu úgy csinálta, hogy a zsírt a kanálról így Nem teszünk bele. Nem teszek zsírt, Szólta. mert az az igazság, hogy nagyon sokan nem szeretik a zsírt, mert nehéz. Amikor már Nehéz, nyílik a nagyon. tészta,
akkor Azért- megdermed a zsír a tetején, és akkor Igen. már úgy nem. Igen. Mikor Akkor ez mégsem teljesen régi, teljesen hagyományos szarjáni rétes, Nem. mert az tocsogott a zsírba. Igen. Annyi azt nem mindenki szereti. Nem Persze, szereti. világos. Nem szeretik Igen, anyu is vendégeknek készített még annó, és csak Igen. csodálkoztam, hogy nem nagyon voltak oda érte. Nem. A zsír miatt. A zsír miatt, Igen. persze. Mert nem szeretik, és én mindig, már a sósírinten is mindig olajjal csináltuk. Mindig olajjal, Nem sok olajat teszünk azért bele. Nem, három kanál. Majd meglátod, hogy mindjárt rakjuk bele. értem. Ezt körbe megyek vele, és akkor ebből a kettőből lesz még egy gombóc, és akkor így lesz hat levél. Igen. Tehát amit most így leszedsz, az a végéről. Igen, azt Igen. összedolgozzuk. Aha, Azt tehát akkor összedolgozzuk még azért egyszer, mégis csak és- azt csinálod, te is csak olajjal, látom. Igen, Igen, nem zsírral. Kanál olajat teszek bele, úgyhogy Igen. így kör alakba, és az mindenfele majd, amikor össze lesz hajtva szétesni. Igen. És a többit pedig tejföllel váltom ki, mert ez is egy kicsit könnyebb. Igen. Az a zsíradék, ami a tejföldben De ez van. is csak a... Aha. Zsírszegény. Totika, és te nem keverted össze tojással a túrót? De, van benne. Van benne? Persze. De nem sok, mert megöregíti. Mert öregíti. Nem szabad sok tojás kerül a túróba se, mert akkor öreg. De érdekes. Megöregíti. Úgy összekeményedik, összecsomódik. Igen. Aha. És ez mikor kisül, hát most mikor a doktor Zsuzsa vitte, Igen, a Petrovicsné, igen. vitte, azt mondja, no, biztos, hogy nem lesz éve a rizsából egy szem sem, meg a sült húsból csak a rétes fog elfogyni. Úgyhogy az, és olyan gyenge voltak a raharma. Igen. Mikor kisült. És akkor úgy szórjátok, hogy cukorot olyan érzésre, Igen, ugye? igen, Tehát olyan, igen. szerintem olyan 10-15 dekánál nem tettél bele. Nem kell. Mert mindenki, Mert hogy mennyi hány marokkal, a mákosba és a répárba szoktam többet Többet, igen, abba kell. Igen. Igen. No és most? És most majd mindjárt Igen, dobni kell, igaz? Igen. Vigyázni Na, kell, de. mert itt, akik voltak, azok ugye nem hiába mondtam, hogy húzzátok ki. Nem ért semmit, mindjárt összegömbölyödött nekik. De tudod, hogy valamikor édesanyám még gömbölyűre csinálták. Igen. És akkor így megfogta, ezt kerekre Igen, csinálta. tudom. De hát már most nem. De anyu csak laposat csinál. Én is alaposat szeretem. Igen, Sokkal szebben lehet ugye tálalni. igen. Nem mindegy, hogy tálalja az ember. Igen, na most felemeled, aha, és dobsz egyet rajta. Igen. Nagyon jó. Nagyon jó. Hopp! Nagyon jó. És még egyet. És akkor kész. Csak tudod, az Úgy igazság, magad hogy vászon abrosz volna jó, vászon, Nem ami vászon. régen volt, tudod, régen voltak, mert ezek az abroszok nem az Nincs igazi. tartása. Nincs Értem. tartása. Nem olyan világos, Igen, nem nincs tud olyan tartása. feszülni alatt. Nem. És nem lehet már kapni, nincsen. Nagyon szép. Veronikának pedig ők járnak ugye ilyen vásárokba, és mindig mondom, ha látol, akkor okvetlen vegyél nekem, de hoztak már én nekem, de azok nem voltak az igazik. Vagy kicsi Az volt. a helyzet, hogy én fehér ágyneműt a turkálóba vásároltam. Angliából, amik jönnek, azok Igen. igazi természetes anyagokból vannak. Igen. Úgyhogy érdemes nekünk is oda is oda benézni. bulikókat. Hol van az? Oda be kell nézni. Én olyan jó anyagokat találtam, ilyen Veronika nagyon párnahúzatot, szeret ilyen helyekre. lepedőt, igen, igazi. Nagyon szép, hagyjuk nagyon ide, jó. Nagyon Na, jó. látod, ez Igen. most már kész van, most Erika megkeni tejföllel. Még meg Nem kell. zsírral. Nem zsírral, a tetejét így tejföllel, és azért olyan szép piros, mikor sütöm. Mert ugye Mert ez olyan szép, igen. tulajdonképpen a tejföl is egy zsíradék, de mi szóval Már- a zsírszegény fajtát használjuk, és Mindig akkor a 12%-os Igen. tejfölt Azt a használom, minden- nem azt a nagyon zsíros tejföl, Ne legyen zsíros maga. hogy menni könnyebb legyen. Szóval ez nem egy diétás kaja. Nem.
Ez fel se tűnt nekem, hogy 12%-os tej. Igen, 12%-os tejföl. Igen, hát azért át lett ez egy kicsit alakítva, modern igényeknek. Igen. Mert mondom, hogy vannak itten, többen csinálják a rétest, de azért a faluba bárhova elmész, biztos azt mondják, hogy a rúzsomkató rétese az igazi. Úgyhogy, hát most, hogy azt majd meddig tudom csinálni, addig még Erikám segít, de én nagyon szeretem átadni azt is. Szeretem. Én soha nem mondom azt, hogy nem mondom meg, hogy csináljátok. Én mindig elmondom mindenkinek, igen, hogy az sikerül-e nekik, vagy nem sikerül, az már az és ő van dolguk. valaki a tanítványok közül a tanfolyam, aki megtanulta tényleg? Igen, van. Borik Erzsi. Igen, Erzsike, Borik Erzsi, igen, ő igen, megtanulta igen. nagyon. Akkor a Renike, a fodrász. Ő is megtanulta. A fodrász. Ő is Nagyon megtanulta jó. azt, mikor először csinálta, akkor hozta nekem a kóstolót, hogy hát nézzem meg, hogy ő is megcsinálta. Ózsvát Ricsi? No, Ő is igen, tőle meg nézte. Richard a nényének az unokája. A nővérem unokája. Fiú létére úgy tudja csinálni, hogy nagyon. Nagyon jó. Ő is megtanulta. Szuper. Akkor nem kell félni, hogy elviszed a tudományt a sírba. Nem. És Erika, és te egyedül is tudnál csinálni? Tudnám, de nem akarom, mert itt a főnök, és ő irány. De hogyha nagyon leszi, akkor összehajtom én is. Még hogyha oda kell hajtani. Igen. Ő is szokta hajtani. Értem. Meg szét is húznám, de tényleg, ahogy Gyöngy mondja neki, finomabb a fogása. Igen, de most gyúrd össze azért. Összegyúrom. Aha. Tehát most a széleket összegyúrjátok? Azt összegyúrja a kettő, már az ott van kint, Igen. és azt összegyúrja, ide tesszük, az is hagy pihenjen, azt mikor azok kész lesznek, azt Értem. utána azt is Értem. Azt is Na. elmondtam. Katika, kérdezhetek még egy apróságot? Hány éves vagy, drága? 84 voltam a múlt hónap 22-én. Szuper, gratulálok. Köszönöm Gratulálok. szépen. Nagyon Úgyhogy nagyobb mennek az idő. jól tartod magadat. Hát igen. Na, köszönjük szépen akkor. Nagyon szívesen.